Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és hát ez nem telefon lesz, hanem ez, ami egy locsoló. Ezért vagyunk a kertben többek között. Ez az Hyper Irisens 2 nevű termék, és hát látszik, hogy nem túl nagy, én viszont kétszer akkora vagyok, szóval inkább hozok ide egy klasszik műanyag széket, és akkor úgy folytatjuk. Na, ez itt minden csak nem egyenes, viszont ő egyenes, és hát ez a lényeg. Szóval itt van egy locsoló gép, és hát ez egy érdekes termék. Rögtön kezdjük azzal, hogy mennyibe kerül. Ez Magyarországon olyan nagyjából 200 000 forint körüli áron van, hivatalos forgalmazással, szerviz háttérrel, supporttal, minden, meg garanciával, ami azt jelenti, hogy ez egy ilyen kb. 500 eurós berendezés, és ugye hát azt ígéri, hogy megoldja a kerti locsolásodat, anélkül, hogy neked kelljen telepítened hát ilyen földbe ásott locsoló rendszert. És mielőtt itt belemegyünk abba, hogy ez hogyan működik, egy picit azért helyezzük el ezt a dolgot, mert egyrészt nincs egyedül a piacon, másrészt pedig hát nagyon kertfüggő az, hogy ennek van-e számodra értelme, tényleg megtakarítasz vele pénzt, vagy csak egy gimmick a kertedben. Szóval, hogy alapvetően az van, hogy ez hivatalosan 485 négyzetméter tud belocsolni, akkor a területre elég. Ez viszont azt feltételezi, hogy neked egy kör alakú területed van, és annak a közepén trónol ez a berendezés, ami hát elég ritka esetben fordul elő, szóval a 485 négyzetméter az egy ilyen elméleti maximum. Alapvetően induljunk ki abból, hogy te mondjuk egy kicsit négyzetesebb dolgot akarsz, vagy sarkosabb dolgot szeretnél belocsolni, akkor azt mondanám, hogy egy ilyen 300 négyzetmétert azt könnyedén megold. És hogyha megnézed, hogy mennyibe kerül egy átlagos locsolórendszer telepítése egy 300-350 négyzetméteres kertbe, akkor ahhoz kell hát 5-6 szórófej, kell földmunka, kell egy vezérlő, meg hát ugye kell neki is víz, betáp, és hát mindenféle becslések szerint ez alsó hangon 600 000 forint, de hogyha nagyon zegzugos a kerted, akkor ez akár 1 millió forint fölé is mehet. Szóval, ha ebből a szempontból közelítem meg, akkor igen, ez nem egy rossz választás. De ugye a szórófejes locsolórendszernek alapvetően az az előnye, hogy az egy megtervezett dolog, tehát hogy oda helyezik el, vagy ássák el a szakemberek a szórófejeket, ahogyan a leghatékonyabban tudja belocsolni a teljes területet. Itt ugye beszokták kalkulálni különböző tereptárgyakat, kerti bútorokat, sütögetőt, szaletlit, pingpongasztalt, mit tudom én, bármi, kutyaházat, akármi, amit van. Egy ilyen berendezésen ez nyilván egy kicsit komplexebb dolog, ez nem jó minden kertbe, mert ha nagyon sok a fa, meg a bokor, meg a különböző tereptárgyak, akkor hát ennek lesznek gondjai. Tehát ez a dolog egyik része. A másik része viszont az maga a telepítés, mint olyan, mert ezt a dolgot, hogyha neked egyébként van rendes víz bekötésed, vagy víz kiállásod, és van egy konnektorod a közelben, akkor ezt 10 perc alatt telepíted, még hát ugye egy locsolórendszer kiépítése az nagyságrendekkel több időt vesz igénybe, és a karbantartásra ugyanez vonatkozik természetesen. Éppen ezért azt mondom, hogy akiknek olyan típusú kertje van, mint amiben most is ülök, hogy így relatív sok a, hát fűnek nem mondanám, de ilyen rétszerű rész, és relatív kevés a fa, ott lehet, hogy ez a dolog az abszolút életképes, illetve amit nagyon sokan mondanak, hogy ez ugye egy áthelyezhető berendezés, tehát egyrészt ugye nem kell, hogy mindig ugyanott legyen, át tudod tenni máshová, és akkor a kertek egy másik részét locsolja, illetve hát, hogyha mondjuk bérled a kertes házat, és egy ponton el akarsz onnan húzni, akkor ezt simán el tudod vinni magaddal, mert ezt nem kell beépíteni sehová. Na, és akkor ennyi szájtépés után lássuk magát a gépet. Na, ugye, amit ránézésre lehet látni rajta, kicsit olyan ez, mint egy toronyventilátor, hogy egy ilyen, vagy mint egy légszűrő, hogy hát látjátok, hogy nem csak arról van szó, hogy egy cső és a tetején szór, hanem vizet, hanem hogy különböző dolgok vannak rajta. A felső része ugye a leglényegesebb a számunkra, itt van nyilván ugye a szórófej az elején, ami ugye a vizet teríti, a tetején van egy analóg nyomásmérő, a hátulján, a teteje mögött van egy gomb, ami ugye LED-es lámpa is, ezzel lehet kibe kapcsolgatni, párosítani, meg lelullázni az egész berendezést, és a gomb mögött van két kis tüske, ami alapvetően a vízérzékelő,
ez ugye úgy van kitalálva, hogy ha ez itt működik, és ugye ennek forog a teteje, nyilvánvalóan valamennyi vízet fog érkezni a vízérzékelőre, ezzel ez egy pici tálca, amiben van két tüske, és akkor jelzi, hogy itt tényleg esik az eső, hogyha ez a kis tálca megtelik, és a két tüskét színültig ellepi a víz, abból ő azt gondolja, hogy azt már nem ő intézte, nem ő okozta, hanem ez már ugye a konkrét égből eső esőnek az eredménye, szóval, hogy ez így van itt kitalálva. Elől le lehet szedni ezt a rácsos részt, ez egy ilyen mágneses dolog, és utána ki lehet belőle szedni ezt a megoldást. Ez hát ugye adalékanyagot tudsz hozzátölteni, hogyha ugye olyan a pázsitod, aminek erre szüksége van, akkor itt ezt be tudod tenni, és ez adagolja bele a vízbe. Hátul pedig 2 csatlakozója van egy vízbekötés, ami egy gyors csatlakozós megoldás, és van egy áram bemenet, ami látjátok itt tekereg is el, és hát ha nagyon közel van a konnektor, akkor nem kell a hosszabbítót használnod, amit adnak hozzá, ha meg messze van a konnektor, igen. Ha pedig kibontod a dobozt, és megnézed, hogy mit kapsz még, akkor azt fogod látni, hogy van egy elég korrekt leírás, van egy ilyen tartó, amit be kell szúrni a földbe, és arra lehet így rácsúsztatni gyakorlatilag a berendezést, és akkor mindig ugyanott van, és adnak hozzá 4 darab talajcsavart, műanyag talajcsavart, meg egy racsnyis kulcsot hozzá, amivel be tudod őket csavarni, hogy stabilan álljon meg a helyén. Valamint van 3/4-es meg feles slaghoz csatlakozó, ami hát azért kell, hogy mind a két típussal tudjál dolgozni, és elvileg, hogyha ezt kitaláltad, hogy hova akarod tenni nagyjából, meg bekötötted az áramot, meg a vizet, akkor nincs más dolgod, mint fogni az alkalmazást és telepíteni. Na de viszont, ha van alkalmazás, akkor ugye van egy csomó másik kérdés. Az egyik az, hogy akkor ennek bizony kell valamiféle internet elérés, és ez vagy a telefonoddal direktbe kapcsolódik Bluetooth-on, vagy pedig egy wifi-s hálózat kell. Hát ugye az már nehezebb ügy egy kertbe, hogy van-e wifi-d vagy nincs, de hát ugye a fűnyírónak is kell wifi, hogyha robotfűnyíród van, szóval ezt egyébként azt gondolom meg lehet oldani, de a lényeg az, hogy 2,4 GHz-es wifi hálózatot igényel annak érdekében, hogy működjön, és hogy te a távolról is tudjad ízelgetni. Amire még szüksége van, az az, hogy meg van határozva, hogy milyen víznyomásra van szüksége, és ez hát a gyártó szerint jó lenne, hogyha 2 bár lenne, és van egy vízhozam is, ami meg van határozva, arra meg azt mondják, hogy 25 liter jöjjön percenként, tehát annyit tudjon átengedni a slag, amivel bekötöd, és akkor elvileg jó leszel. Ha megvan a 2 báros nyomásod, akkor ez a szórófej, ez 12 méterre tud ellőni vizet. Nekem nincs meg a 2 bárom, itt 1,5 bár van, aminek az az eredménye, hogy én 9-10 méteres távolságra tudtam ezt üzemeltetni, az egyébként szintén nem túl rossz. Ha meg ennél nagyobb a nyomásod, akkor hát valószínűleg nem lesz több mint 12, mert magán a berendezésen nem megy át, de 12 métert akkor simán el fogsz tudni érni. Ha mindenre készen vagy, akkor az a dolgod, hogy először is ugye összekötöd a telefonoddal, van egy alkalmazás, az Aipernek az alkalmazása, amit letöltesz, és akkor ugye regisztrálsz, be tudsz lépni, és amikor beléptél, akkor egy pillanat alatt megtalálja a terméket, hozzápárosítod, meg kell adni a wifi jelszót, ami a kertbe elérhető, és akkor onnantól kezdve megvan az összekötetés a telefonod és az Irisense 2 között, és ezek után pedig hát annyi van, hogy először letesztelheted, hogy milyen messze vizel a vízsugár, és utána pedig be kell mappeljed a kertedet, vagyis egy térképet kell létrehozzál. Na most ezt manuálisan csinálod, ez azt jelenti, hogy amikor azt mondod, hogy most szeretném elkezdeni a térképezést, akkor beáll ugye az egyik végpontba a szórófej, vagy hát oda tekered, ahonnan indulnál, és utána hát ugye egy 4 irányú joystickod, virtuális joystickod van, amivel ugye a távolságot tudod állítani, hogy milyen messzire menjen a víz, meg át az, hogy milyen irányba. És ugye elindulsz az egyik irányba körbe forogva, és ahol ugye neked nem kell, hogy elmenjen 12 métert, ott vissza tudod venni a távolságot, ahol meg ugye szükséged van, hogy több legyen, ott meg tudod nyújtani, és akkor így gyakorlatilag nem csak kör alakú dolgokat tudsz összerakni, hanem ebbe a 12 méter sugarú körön belül gyakorlatilag bármilyen alakzatot létre tudsz hozni, és hogyha neked van kisházad, kutyaházad, vagy bármilyen egyéb kerti tereptárgyad, amit nem szeretnéd, hogy meglocsoljon, akkor egyszerűen azon a részen visszaveszed a képességét, illetve hát a vízsugárnak a hosszát, és akkor teljesen tetszőleges alakú locsolandó területet tudsz beállítani. Ha készen vagy, akkor adhatsz hozzá egy időzítést. Az időzítés az ugye napi szintű lehet, heti szintű lehet, és mindegyik hát ilyen sessionre, vagy mindegyik locsolási eseményre meg tudod mondani, hogy hány milliliternyi vízzel szeretnéd elárasztani azt a területet. Az alap az 3 milliliter, de el lehet menni egész messzire, akkor jó sokáig locsol.
és utána magára is hagyhatod, és innentől kezdve intézi. Na most az esőszenzoron kívül más nagyon szenzor nincsen, de ugye mint az alkalmazás segítségével kvázi a cucc online van, ezért hát így az időjárás előjelzéssel is tisztában van, és például, hogyha nagyon viharos szelet mondanak, akkor nem fog működni, mert ugyan magában a gépben nincs szélérzékelő, de ha tudja, hogy ott éppen az aktuális területen, ahol tartózkodik, vagy ahol működnie kéne, nagyon erős a szél, akkor nem kapcsol be, hiszen akkor ugye nem tudja úgy locsolni a dolgot, ahogy szeretnénk, szóval ezt így csinálja, és minden locsolási metódus úgy néz ki, hogy először a teljes sugarat kiengedi magából, tehát a maximumot, amit tud, és akkor utána egyre közelebb és közelebb hozza a vízsugárnak a hosszát, és akkor így oldja meg azt, hogy egyenletesen legyen a közeli meg a távoli részek is locsolva, tehát ezt elég intelligensen tudja megoldani. Na most a tapasztalatom az, hogy amikor először felmeppeltem, akkor hát ugye próbáltam ilyen szinte centiméter pontosan kikerülgetni a tereptárgyakat, és hát amikor csináltam ezt a térképezést, akkor ez relatív jól is sikerült, de amikor az első locsolást elindítottam, akkor azzal szembesültem, hogy hát nem teljesen oda megy a vízsugár, ahova gondoltam, aminek az az oka, hogy amikor csináltam a térképezést, akkor van egy kis csúszás, abból a szempontból én megnyomom a gombot, ő visszaveszi a vízsugarat, utána továbbforgatom, ott leteszek egy pontot, hogy itt legyen az egyik ilyen pont, amiket majd összekötöget. Tehát ezt szerintem, nekem az én tapasztalatom szerint ezt relatív lassacskán érdemes megcsinálni. Az alkalmazás egyébként szögegyszerű, angolul beszél, tehát hogy magyar nyelv nincsen benne, de igazából tényleg viszonylag egyszerűen össze lehet rakni, és a beállítási lehetőségek száma sem túlságosan sok, ugye tudsz időzíteni, tudsz térképezni, és amit még tudsz csinálni, hogy tudsz különböző extra zónákat is létrehozni, tehát tudsz a tehát több zónát is létre tudsz hozni, azoknak lehet adni természetesen külön időzítést, sőt, a már meglévő zónán belül is létrehozhatsz még egy zónát, tehát hogy a két zóna egymásra csúszik, hogyha mondjuk ott egy magas ágyásod van, vagy valami olyasmi, aminek több vizet szeretnél adni, vagy sűrűbben szeretnél neki vizet adni, akkor azt is meg tudod csinálni, és ugye nem csak ilyen kör alakú területet, vagy nem csak ilyen zárt területet lehet csinálni, hanem lehet pontokat is kijelölni, amiket külön szeretném meglocsolni, meg lehet vonalat is húzni, amin ugye végig locsol, tehát ezeket meg tudja csinálni. Te döntöd el, hogy adott esetben neked a kerted felépítésed alapján mire van szükséged, és akkor azt utána beparaméterezed, és a dolog el van intézve, ez onnantól kezdve működik. Na most igazából ez nem rossz, tehát hogy van olyan kert, ahol ez tipikusan tökre működik. Nekem például tipikusan olyan kertem, hogy jó, hát nem tudom lefedni vele az egészet, de egy részét legalábbis, ahol sokat látok, vagy ahol sokat járunk, ott örülnék, hogyha a locsolást megoldaná helyettem. Ez elsősorban ilyen pázsit locsolásra van, ha neked van virágágyásod, meg magas ágyásod, meg egyéb dolgaid, akkor szerintem oda érdemesebb egy csepegtető öntözőt csinálni, de nem ez az egyetlen megoldás ebben a történetben. Ugye egyrészt van egy nagy konkurens ennek a gépnek, az Otolone, ami egy nagyon hasonló berendezés, nagyon hasonlóképpen működik, annyi különbsége, hogy az valamivel drágább, viszont az napelemes, tehát nem kell hozzá konkrét konnektor, hanem ugye egy napelemes akkumulátoros kombinációval oldja meg a működtetést, ettől még a slagot ugyanúgy bele kell dugjad. Illetve vannak ilyen hibrid megoldások, amiket így félig elásol, vagy teljesen elásol, de maga a működtetése automatikus, de azokhoz is az van, hogy oda kell vinni valahogy a vizet, tehát hogy mindenképpen az van, hogy ez egy ilyen egyszerűbb dolog. Ettől még nem lesz szép, én mondjuk ezzel a sárga slaggal szerintem külön az esztétikát sikerült pofán vernem, de nyilván ezeket ugye el lehet rejteni, ha az ember akarja, meg ilyen dolgokat ki lehet találni. Mindenképpen az van, hogy ez egy egyszerűen telepíthető, könnyen használható megoldás. Ha pedig jön ugye a szezon vége, és ugye attól félsz, hogy valami elfagy, akkor lehúzod róla a slagot, van rajta egy ilyen ürítés üzemmód a szoftverben, megnyomsz, és akkor kipréseli magából a vizet, hogy ne maradjon benne, és akkor utána el tudod tenni télire, de akkor sem érdemes olyan helyre tegyed télire, ahol fagyni fog, hanem inkább tedd be a fészerbe, a garázsba, vagy az előszobába, valahová, ahol azért van pár fok, és akkor ha tavasszal megint előveszed, akkor elvileg semmi baja nem lesz neki. Viszont ami karbantartás szempontjából lényeges,
hogy bár a csatlakozóban van szűrő, tehát hogy a szennyeződések, amik a vízből adódnak, az nem mennek bele. Nyilván a vezetékes vízbe kevés a szennyeződés, de ha mondjuk neked van egy ilyen esővízgyűjtő tartályod, amiben adott esetben beleesik valamiféle levél, vagy termés, vagy virág, vagy akármi, akkor egy szűrővel azt kiszűri, és akkor azok nem mennek bele a gépbe. Ez tök jó. Ugyanakkor viszont a szórófej, ami itt van elől, arra azt mondják, hogy hát azt érdemes 6 havonta cserélni, 0 darabot adnak hozzá tartozékként, tehát mindenképpen után kell rendelned. Ez pedig hát miután ugye egy egyedi szórófej, ezért csak a gyártótól tudod megtenni, szóval ilyen szempontból ez nem annyira praktikus, de hát hogyha veszel egy ilyet, kipróbálod, és úgy érzed, hogy be fog válni, akkor telepíted fixen, és akkor utána pedig hát majd veszel hozzá szórófejeket, egy nagyobb készletet, és akkor ideig el leszel vele látva, nem lesz vele probléma. Szóval ezt tudja az Aiper. Nem való ez minden kertbe, nem való ez mindenkinek. Én azt számolgattam, hogy ha csak azt a részét szeretném megcsináltatni a kertnek itt, amit ténylegesen látok, meg használunk, és oda telepítenék egy locsoló rendszert, akkor az nekem nagyon sokba kerülne, miközben valószínűleg 2, maximum 3 ilyen masinával ugyancsak le tudom fedni azt a részét a kertnek, amire szükségem van, csak hát annyi van, hogy mindegyiknek kell külön áramot adni, és mindegyikhez el kell vegyek egy slagot. Ha ugye 3 slagot akarsz elvinni 3 különböző helyre, akkor azért valamit kell a vízbekötésnél is mókoljál, hogy rendbe legyél, tehát így se úgy se lesz olcsó a dolog, de hát az van, hogy az öntözés az nem egy olcsó műfaj, nem csak azért, mert drága a víz, meg hát ugye értékes is, hanem azért is, mert ezek a berendezések, amik ezt meg is oldják, azok sem 2 fillires dolgok, de nem, mondom, nem ez az egy megoldás létezik, de vannak olyan kertek, vannak olyan élethelyzetek, amikor pont egy ilyen Aiper Irisense 2 lesz az ideális választás a kertbe. Úgyhogy ezt kell nagyjából tudjátok erről a berendezésről. Én ezért tudtam volna elképzelni pár extrát bele. Az egyik ilyen, hogy hát most értem, hogy minden drágítja, de ha lenne benne egy szélérzékelő is, meg mondjuk egy kamera is, akkor már is mondjuk detektálhatna embereket a locsolási részen, és akkor kikerülhetné őket a vízsugárral, ez mondjuk szerintem májer lenne. A másik, hogyha mondjuk nem egy ilyened van, hanem 2 vagy 3, akkor tök jó lenne, beszélgetnének egymással, és nem egyszer akarnának elkezdeni működni, hogyha kretén módon állítod be, hanem úgy lehet beállítani egy automatizálást, hogy mindig tudja a másikról, ez mikor indul el, sőt, egyszerre kezeled őket, de sajnos ez szintén még hiányzik, úgyhogy van ebben még potenciál, lehetne még ebben mit csinálni, de egyelőre azt gondolom, hogy így első nekifutásra ez nem egy érdektelen eszköz, meg nem is hülyeség, annak ellenére mondom, hogy egyáltalán nem olcsó, viszont egy elásott, komplett locsórendszer időzítéssel, vezérléssel, földmunkával és szórófejekkel ennél jóval többe kerül. Úgyhogy ezzel zárnám ezt a videót. Lehet kapni Magyarországon ezt a gépet nagy áruházaknál, meg tudod venni, hogyha kedvet kaptál hozzá. Ha pedig még hasonló kerti eszközökről szeretnél nézni ilyen anyagot, akkor hát lesz itt fűnyíró is hamarosan, de volt fűnyíró, meg aztán nem tudom még, hogy kinek mi jut eszébe, hogy ide küldje, de mindenképpen én tökre nyitott vagyok bármilyen olyan techi cuccra, amit telefonnal lehet irányítani, és valami plusz értéket hoz egy átlagos kert életébe is. És az Aiper Irisense 2 szerintem egy ilyen cucc. Ennyi fért ebbe bele. Köszönöm a figyelmet, ha szeretném még hasonló videókat látni, és úgy érzed, ez nem volt haszontalan, akkor van körülöttem egy csomó gomb, meg tudod nyomni, fel lesz iratkozva. Ha már fel voltál iratkozva, akkor nagyon köszönöm a kitüntető figyelmedet, igyekszem meghálálni, szóval hamarosan jön egy következő videó, most pedig ezt az ocsmány műanyag széket elrakom valóvá jó messzire. Sziasztok!